mindenkinek! Hello, Itt van velem Mr. Gubi, az Armando. Armando mi amor. Most Brokében lesz, hogy bemutassuk az új update-os házat. Ha majd akartok Buddy Playgroundot, az nem lesz, sajnálom. Nem is tudtam, hogy jött új ház. Ezt én is amúgy ma láttam meg reggel. Buddy Playgroundot majd soha nem fogunk menni szerintem, mert abban ugye van egy V-E-R. Aki össze tudja olvasni, az okos. És akkor most bemegyünk szépen. Amúgy tök szép amúgy itt van. Ez ilyen luxus. Elnézést, így engem rakják ki. Tudod, mit rakok oda? Na, Inkább vedd be a gyógyszereidet. oké. Ja, én meg is láttam. Elmegyek aludni. Oké, jöjj. Várj, hívok valakit. Police. Hova hozzam? Ide, Dubajba. Nem Nyíregyháza? Milyen Nyíregyháza? Nem, azt kéne mondani, hogy így beálljuk a gyógyszertől, azt kéne mondani, hogy Békés Csabai mentőállomás, de a kórház. Békés Csabai mentőállomás, de a kórház. Nem. Szerinted mi? Hát nem a kórház, hanem a mentőállomás. De a kórház! És akkor így a mamát így lenyomják. Azt így meghoz. Nyíregyháza. MC Isti a Nyíregyháza. Milyen Nyíregyháza? Mindjárt. Én amúgy félek a WC-től, bármikor fiatalul lesz kividítolja. Úristen! Jaj, mit csinálok? Úristen! Látjátok milyen izé? Én itt úszok a medencébe. Milyen medencébe? Itt van hátul. Itt úszok. Körbe. Ja. Ez aztán medence. Ja, tudom, csak prémium kell hozzá. Kinek van kedve fizetni prémiumot? Nem tudom. Mira nem drága, de amúgy meg még tök jó dolgokat is kapni azért. Friki! Mi? Secret! Most rájöttem, hogy Secretre. Na hol? Volt a Friki. Csak úgy le. Ja, hát amúgy ez a régebbi házunk. Én amúgy itt lakok, nem lehetett ez a köcsög. Ez a köcsög már nekem már nem ad egy enni. Amúgy ez az én házam. Igen, ez pontosan. Ez egy atombunker, Pali. Ez nem az, ez az én házam, azt mondtad, hogy itt lakok. Na, így kell kezet mosni. Közben a pénz. Money. Nyisd csak ki. Mindjárt feljelentelek. Zaklatásért. Ma hívom is a rendőröket. Gyere már! Engem minden bezártál. Nyisd ki. Nem tudom. Itt a policia! Miért
bírok kimászni. Mert hülye vagy. És elmegy. Pali nem tud angolul. Hát tépész már ki a rohadt ház elé. Ja. Ha ide jössz. Freaky guy. Armando, itt egy freaky guy. I'm gonna run away. Zárd be az ajtót, dekázzuk be az ablakokat. Ja. Hol kell be? Kis zenét azért nyomok. Nyomjak zenét? Nem tudok ilyen reklámért nézni el. Ez nem is reklámért van, mert ez viszont tényleg meg van véve. Na, így. Látod, szól belőlem az a... Régen, amikor kicsi voltam, lenyeltem egy hangszórót. Pali. Nem menő? Nekem nagyon menő kis gyerekkorom volt. Annyit tudok, hogy még bennem van a tanít. Kovix. Hallod? Ez így apró. Most aki van, ez így. Megölni. Most átváltok a rendes skinemre. Hallod, amúgy kérdés, amúgy nem tudom, hogy mennyien néz gondol csak volna. 75 felirat van. Ja, az jó, hogy itt lett 0-tól néznek ránk. Nem, sok megint. Van olyan, ami sok megtekintés van. Megnézem amúgy. Engem érdekel. Kicsit, hogy Hudára Freddy volt berdob először. Egy jó. Én random túlozok. Olaszok. Ó. Várjál, Fok. inkább. Nem, mindjárt jövök. Ok. Nagyon random. Ez meg még randomabb. Ez is random. Itt vagyok. Mit néz? Na mindegy. Na Noah, mi az a játék, amit mutatni akarsz? Hát semmiért most Brookhaven. Ja. Nem azt mondtad a videó elején, hogy valami. Nem mondtam.
Hát akkor visszalépni nézni. Ez a skin egy haláli. Ez itt a broken. Broken End. Broken Hand az legalább nem annyit csinált volna, hogy forog veled együtt. Hát csak a tipik Broken Hand, csak fölreg Ez szar! Jogi, ez csak normális, minden nap fölrengés van itt Broken Handban. Jó, akkor szállj csak be hozzám. Igen. Az én kis menő kocsimba. Turbo rá! Vrum vrum maladis. Mokka mokka sim. Ej. Nézzétek, hogy kifarol az AMG. Or after, or beer, hey, that's fun, we shake like a deer. Új. Én, várjál, lassítsd le az autót. Mit csinálsz? Lassítsd le az autót, hogy nem mire gyorsan menni. És kezdjél felé menni. Nem azt mondtam, hogy gyorsan. Lelassítottam 1000-re. Hát én nem úgy tudom, hogy akkor az autók itt szoktak menni. Az erőműnél találkozunk. Jaj. És belemegyek a falba. Amúgy meg kéne épülni. Amúgy, hallod, úgyis ma lesz az event, szerintem, hogy ma élő. Élőzni? Ja, ilyen shortba, mert ilyenkor szoktak shortot nézni ilyen eventkor. Én is szoktam. Ja, csak majd meg kell csináljam a képernyőt. Mert Az már nem derül ki. Várjunk, undorító ez az autó, robbantsághagyom. Szik. Szereted a X7? Nem vagyok 6-7 Kids. Én sem. úgy- Menjünk Rivals! Én ezt a erőműt beizéltem, befoglaltam. Menjünk Rivals! Oké. Na akkor, aki most nézi, akkor ma este nem tudom, amikor lesz az Ma adás, mert- este élő talán. Ja. Hát, de akkor ezt hamarabb majd kezdjük, mert egy ilyen fél óra, hogy kéne kezdeni? Amikor 2 óra múlva lesz az event, vagy 1 óra hossza után, akkor kéne majd berakni, mert fél óra már nettes azért már belépni. Azt már szerintem te is tudod. Nagyon nehéz. Ja, emlékszem, amikor nem tudtam bejoinolni, azt annyit kellett várni, mint a szar. Hála Istennek, hogy akkor Egy még fél nem órát. kezdődött. Na. Akkor gyere, Rivals. Random túlozzunk? Aha. Vagy ne random túl. Most nagyon sok esélyed van, mert a 30 FPS-re felugrott, 15 FPS. Valahol. Hogy itt hiába megyünk, és nekem így nem lesz semmi előnyöm, mert most csak a Prime-ből lehet tudnának jönni, de még azzal meg nem. Mama! Úgy laggolok, Pityu! Úristen, de laggolok!
nem kapod a sebzést, annyira laggolok. Csak mondom, hogy amúgy hogy nincsen bekapcsolva autósat. Kontrolleren, ahogy én tudom, azon nincs is. Azt de laggolok! Ezt majd visszanézem. És ha nem fogsz laggolni. De tényleg laggolok. Mert ez a szar miatt, hogy be van nyomva. Aztán mert hülyeségnek tartom, hogy csak szétadok. RPG-zzek. Most egy kicsit én is megszakadtam. Nem áll, minek hoz a RPG-t? Egyben ma megbeszéltük, hogy nem hozott. De. Sorry. Ezzel tudok itt jól játszani. You are no. Tudom, csak laggolok is amiatt úgy. Akkor én is hozok RPG-t. Csak azért, mert szabadtam. Hoppá. Jump, király. Azt de belaggoltam. Még nem nőn. De hagyjad már, te RPG-vel minden nap játszol. Nem. Nem hallod. Mindegy, ami nem szoktunk volna, majdnem ribálni. Nem mindig szoktam RPG-zni. Csak hogyha nagy levelesekkel játszok. Mosogit én is amúgy még előzőleg is majdnem megöltek, mondtam. Szia! Jó. Hogyha még egyszer RPG-t hozol, kilépek. Jó, de akkor te se. Én sem. Hozzá crossbow-t, amivel mindig mondom, hogy jó. Nem crossbow-zok. Most jut eszembe Burst Rifle-t kell. Burst Rifle-t. Burst Rifle-t kellett volna. Laggoltam egy kicsit. De nem baj. Visszanézem, azt tényleg nem laggoltál. Mondom, Akkor csak egy kicsit. Jó. Mindig miért akkor lősz, amikor éppen elővesz? Alig volt HP-m, Pali. Nagy azt csináld, mint ahogy zombi szokta, hogy toxikodol. Nem toxikodok. Osztom! És én is föltudtam. Ó, laggoltam. Amikor a közelemben vagy, akkor nagyon belaggolok. Azért, mert aura, az túl nagy aurám van. Amúgy nem hazudok, tényleg nagy aurám van, ugye? No? Nem azért, hanem egyszerűen, hogy be van nyomva ez a szar, már azért laggolok. Amúgy árnyékok azok ki vannak nyomva? Hogy mi? Árnyékok azok ki vannak nyomva? Nem tudom. Miért látsz ilyen fekete ugyanolyat a izéden? Ezt kapcsolt ki, mert attól jobban is látsz, meg mindent. Bekülszem amúgy ezek jobb.
meg a shooting Én, range-en. én ki fogok lépni, mert nagyon laggolok ettől a szartól. Jó szép. Itt amúgy leállítom a videót, mert nem tudok játszani tőle. Úgyhogy... Sziasztok! Ciao.